És kezdjük is. Terv. Vagy jó, vagy nem. Terv. 10-es. Vagy Q, ugye? Vagy J. 10-es, vagy Q, vagy J. De nem jó. Nem jó. Igen, már körbejárnak a lapok, és ha eddig nem jött az, amire vártunk, és az ideje is lejárt. Az a helyzet, hogy 18 kártyalap vonul végig, és ha abban a sávban nem osztott olyat, ami jön, akkor az sajnos pech, és még Jolly-ja sem volt, bár ezúttal nem használhatta volna fel, mert már volt egy Jolly a túloldalon. Szerencse is kell hozzá, köszönöm, pedig igazán jól játszott. Köszönöm. Viszontlátásra. Velünk biztosan nyerhet. ITT Nokia. A dobozba zárt világ. És akkor folytatjuk a sorsolást. Elérkeztünk most már az augusztus hónaphoz. Péter. Nekem semmi dolgom, Magdolna már is kezdheti. Ugye szokás szerint először az első, tehát a milliós helyi értéket kellene megállapítani, azt hiszem segíteni. Ezek nem a kell, golyók, nem ezek fog. ma este. Ez nem akar sikerülni. 7-es. 7-es. Nem baj, nagyobb az izgalom. Hát a várakozás úgyis felfokozott, túlfokozott. Mindjárt meglátjuk a következőt. 8-as. Éppen most akartam mondani, hogy milyen jó, hogy nem a lottó szerint kell kirakni, hogy növekvő sorrendben, itt most növekszenek egyelőre legalábbis. Igen, elég különös szám volt az előbbi, a szeptemberi, majd most meglátjuk. 2-es. 2. Nagyon tisztességes szám volt, úgyhogy mehetünk tovább. Azért hogy irigylem azt a családot, pontosabban az örömöt irigylem tőlük, hogy most egyszer csak fölkiáltam, hogy jé, van egy Opel rekordunk. Hát meglátjuk, most itt az augusztusi szelvény, sokan izgulnak. 0. Hát a 0, majd minden húzás során eddig nem, ugye mindig volt egy nullánk, én jól emlékszem. Csak egy is az én számom. Melyik a szám? Az ilyen nincs, 11-es. 3-as. 3-as a következő szám. Igen, 11-es itt nincsen. Van olyan játék, ahol a 11-es is szerepel, a lotton kívül nincs. Úgyhogy húzzuk tovább azért. Mindig jobb kézzel húzol, Magdolna. Lehet, hogy egyszer meg kéne ballal is próbálni? Az igazság, hogy én balkezes vagyok. Igen? És akkor most mégis mindent jobban? Csak mindig kritizáltak, hogy egy balkezes királynő, úgyhogy 2-es. Hát pont ez a dolog izgalmas része. Hát hogy a legizgalmasabb most minden. kérem szépen az utolsó szám balkézzel. Végre jól érzed magad, nem? Igen. No. Megy. 4-es. A 4-es szám, Göröncsei Magdolna bólintott, hogy stimmel, kérem szépen, akkor meg lehet tekinteni az augusztusi, korábban nem nyertes bongószelvények közül. Ez a sorszámú szelvény, illetve annak tulajdonosa boldog lehet, egy Opel Kadett boldog tulajdonosává vált. A felajánlásunk, még egyszer elmondom, még él. 30 percen belül, amennyiben személyesen jelentkezni tud a nyertes, átveheti a gépkocsit itt a televíziónál. Olyan nagyon nem kell sietni, mert hát a gépkocsit igen hamar az OTP ígérete szerint át lehet venni, és erről értesítést fognak kapni. Hát most egyelőre mi ezt befejezzük, de hátra van még a júniusi szelvények sorsolása. Július, mert júliusban bocsánatot kérek, igen, a júliusi bongó. szelvény nyertes szelvény kisorsolás, erre egy későbbi időpontba kerül sor, mint ahogy most szeretnék elnézést kérni a televízió nézőktől, de hát ez egy élő műsor, hosszasan csúszkáltunk, ezért a film, ami természetesen nem marad el, hamarosan látható lesz a képernyőn, most azonban terc. Ugye nem bánják, ha játszunk még egy kicsit, 1 perc végül is, nem olyan sok idő. Ki a következő szerencsés játékosunk? Halló? Jó estét kívánok! Halló? Halló? Kiválóan hallom önt. Halló? Én hallom, ön nem. Molnár Ferencné vagyok Budapestről. Hogy töltötte a szilveszterestét? Hát egyedül. Akkor most biztos szerencséje lesz, szurkolok önért. Nézzük a kínálatunkat. Minden szabályt ismer, igaz? Hát nem ismerem, csak ahogy láttam most.
Na, akkor pláne figyeljen. Alulra kell az első tercet kitenni, és a jobb oldali sáv indul. Igen. Kezdjük. Terc. Terc. Épp a 10-es becsúszott. Terc. Hát igen, sor akkor lett volna, hogyha ez mondjuk egy pik 9-es, és nem egy pik 7-es, mert ugye sorba kell lennie. Hogyha a pik ugyan stimmel, tehát színben rendben volt, csak nem emelkedő százsorrendben jöttek a kártyák, mert 10-es volt és 7-es volt. Értem. Egy kicsit bonyolultabb, mint aminek kinéz elsőre ez a játék. Talán majd legközelebb biztosan Köszönöm lehet szépen, megmondani. boldog új évet Viszont kívánok. viszontlátásra. És ki a következő játékos? Halló? Halló, jó estét kívánok! Bíró Kornélia vagyok Jó Budapestről. estét kívánok! Valamiben segíthetek, vagy induljunk neki? Induljunk. Minden világos ezek szerint, akkor nézzük. És a jobb oldali sáv kezd, hiszen az az egyes pálya. Tessék. Tessék. A terc. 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 Ragyogó, ugye az ász az egyet ér, tehát a sor megvan a pikből. És akkor mivel ez kis terc, egyelőre pénz nincs hozzá, ellenben játszhat tovább, a középső sáv következik, és elég sok időt, 32 másodpercet használt el. Na nézzük akkor az ajánlatot. És akkor a középső sáv kezd, középre kell kitenni vízszintesen a tercet. Rajta. Sikerült elcsípni. Gratulálok! Ez is egy kis terc, de tovább játszhat, és még mindig van 45 másodperce. Tehát ez azt jelenti, hogy még mindig csak egy további játék lehetőséget kapott, hogy a harmadik sort kitegye. Drukkolok, kezdjük. Letelt az ideje, igen. Kicsit nehéz volt a játék így, de remélem, hogy majd legközelebb sikerül, ha lesz módja. Boldog új évet kívánok! Köszönöm Viszont szépen a kívánom én is, játékot. viszontlátásra. Velünk biztosan nyerhet. ITT Nokia. A dobozba zárt világ.